ez a vállalkozás úgy kezdődött, hogy valójában én 3 évet dolgoztam Németországba, és onnan jött ez az ötlet, hogy alapítsunk egy céget, és Magyarországon folytassam azt a tevékenységet, amit Németországban befejeztem. Ezt a tevékenységet, mármint a vállalkozást, ezt 1998. október 23-án egy jeles napon most már, ami egy jeles nap, kezdtük el, és ő pedig egy autóalkatrész rendszernek a magyarországi változatát, amit itt kell csinálni, magyarul kötőelemeket, bilincseket kezdtünk el gyártani Ófaluba, ketten feleségemmel, egy kis garázsba. Nekünk mindig az volt a problémánk, hogy mindig kinőttük a rendszerünket, és mindig próbáltunk előre felé menekülni. A Bonyhádi önkormányzat megkeresett bennünket, hogy nem-e szeretnénk valamilyen szinten Bonyhádra áttelepülni. 2014 márciusában sikerült is az ipari parkon belül az alapkőletétel, most már lassan kezdjük ki is nőni, ami megint egy örömteli dolog. Mi ketten körülbelül havi szinten körülbelül olyan 100-150 ezer darabot tudtunk megcsinálni, ami nem egy kevés mennyiség. Ha mostani darabszámot kérdeznek tőlem, mindenképpen tudok rá válaszolni, de csak éves szinten, ami éves szinten 52 millió darab. Ami nagyon-nagyon fontos számomra, hogy mint családi vállalkozás, és mindig is hangoztattam, hogy családon belül működjön tovább és menjen tovább a cég. Nekem az a nagy szívfájdalmam, hogy ez ügybe feleségem meghalt, és most már nélküle tudjuk csak folytatni ezt az egész családi vállalkozást. Ha valamit elérünk, és elérek, azt nem én egyedül érem el, hanem mindenképpen van mögötte egy család, és mindenképpen van mögötte egy cég, és vannak mögötte olyan emberek is, akik ebben részt vettek, ezekbe a rendszerekbe segítséget nyújtottak. És ehhez hozzátartozik mindenképpen a család, és ezen felül akik segítettek, Bonyhád városa mindenképpen, akik mindenképpen mindig mögöttünk álltak, és mindig iránymutatóak voltak. Nem számítottam rá. Én semmiképpen nem számítottam rá, de nagyon örülök neki. Nagyon sok olyan Péterman Jakab díjas van Bonyhádon, akik mint elődöknek mondhatom, hogy hát utánuk, mint én, következő Péterman Jakab díjas, hát büszke vagyok rá mindenképpen.